Szép napot, Szatmári Nóra vagyok. Úgy döntöttem, hogy szeptemberre, mert hogy szeptember havát nagyon intenzívnek és nagyon fontosnak tartom, nem csak azért, mert vége van a nyárnak és beérkezik az ősz, hanem azért is nagyon fontosnak tartom, mert egy csomó olyan energia fog itt most megindulni, egyébként részben asztrológiai szempontból is, amit érdemes egyébként nem csak taró, hanem cigánykártya oldalról is kielemezni, illetve egy kicsit a cigánykártyával kapcsolatban szeretnék azoknak kedvezni, akik annyira nem feltétlenül tarósok. Aki engem egy kicsit is ismer jobban, annak tudnia kell, hogy én abszolút, de nagyon-nagyon-nagyon tarópárti vagyok, és imádom, szeretem a tarót, a szó nagyon fontos és jó értelmében, és, de ugyanúgy a cigánykártyát is abszolút képes vagyok szeretni kezelni, csak hát szerintem mindannyiunk életében vannak olyan dolgok, hogy jobban szereti a valamilyen palacsintát a másik palacsintánál. Hát én kártyákban sokkal jobban szeretem a tarót, de talán ennek az az önző egyéni oka is megvan, hogy hát ugye azért ez a kétösvény taró a saját kiadású tarókártyám, úgyhogy mindennek megvan a maga oka. No! Akkor csapjunk is bele a kellős közepébe. Hasonló kirakást fogok csinálni, mint a taróban, csak ezzel a cigánykártya értelmezéses megközelítéssel. Láthatjátok már az ajándék kártyalapot középen feltárva. Miért? Azért, mert 2022. decemberében én megcsináltam már az előrejelzést a 2023-as évre, ugye minden hónapra húztam cigánykártyalapot. Ha egyébként megnéznéd az éves előrejelzést, azt megtalálod a YouTube csatornámon, csak írd be a keresőbe, hogy cigánykártya 2023, és ez az egy fog kijönni, legalábbis az én oldalamon. A tarót is egyébként érdemes végignézni és újra nézni, mert szerintem így utólag is azt lehet mondani, hogy aha, ez így volt, úgy volt, ezt így használtam ki annak az energiának, így tudtam a jó oldalát a magam javára fordítani. Tehát érdemes egyébként akár még szeptemberben is megnézni, ha az év elejét nem is, de az év utolsó harmadát, negyedét mindenképpen. No, mit üzen ez az ajándéklap nekünk ugye a szeptemberi hónapra? Nyilván nagy részt megpróbálom visszaidézni azokat a gondolatokat, amiket tavaly szabadon engedtem. Az ajándékot én mindig úgy kezelem, hogy ez egy nagyon pozitív lap, kapunk valamilyen ajándékot az élettől, valami újat, valami izgalmasat, valami olyat, amit érdemes örömmel fogadni, nem kell azt várni, és nem kell ennek úgy nekifutni, hogy csak a nagy dolgoknak örüljünk, hiszen ugye, hogy szól a mondás, ajándéklónak ne nézd a fogát, tehát innentől kezdve ne azt nézd, hogy mekkora az az ajándék, hanem azt, hogy hogyan tudod a saját javadra fordítani. Mindenki megkaphatja az ajándékát valamilyen formában, lehet akár nyilván ez akár egy tárgyasított eszköz formátum is, de lehet értelemszerűen akár egy szellemi szintű segítség, vagy egy olyan telefonszám, ami elvisz egy célnak a megoldásáig, vagy valaki felajánl valamit, és azt mondta, hogy édes Istenem, mert erre várok már mióta, és soha senki nem adta meg azt a támpontot, hogy hol keressem a megoldás kulcsát, és most te itt vagy, és tőled ezt megkapom. Úgyhogy ez ilyen szempontból érdekes az ajándékkártyalap. És még egy gondolat, hogy ugye amikor ajándékról beszélünk, akkor az mindig önzetlen legyen. Tehát ha kapsz valamit ajándékba, tökre logikus, hogy megköszönöd, és azt mondod, hogy jaj, nagyon szépen köszönöm, mert ez nekem nagyon sokat segített, vagy egyszerűen csak szimplán örömöt okozott, de amikor te adsz valamit, ugyanúgy ne akarj automatikusan valamit visszakapni a saját ajándékodért cserébe, hanem próbáld meg úgy kezelni ezt a dolgot, hogy ha adsz valamit, akkor azt add önzetlen, tiszta szívvel, a kölcsönösség jegyének az elvárását kikerülve, tehát ne azért adj valamit, hogy na akkor dözsölhetem a markomat, mert ha én adtam, akkor ő neki is adnia kell, hanem azért adj, mert adni akarsz. No, nézzük meg, hogy így az egyes hetekre milyen lapok érkeznek. Ugye a augusztus 28-ával indul, ugye az a hét, ami még értelemszerűen augusztusnak minősül, de azért mégiscsak itt van ugye három napunk, az elsője, másodika, harmadika. Nézzük, hogy erre mit kapunk. Itt van a gyermeklap. Azért ebben van némi burkolt irónia, azt gondolom innen most
a kártyapaklitől ezt most jól megkaptuk. Miért? Mert a gyerekek kerülnek középpontba, valamilyen formában a gyermekek kerülnek középpontba, értelemszerűen elsőjén indul az iskola, minden ő körülöttük fog forogni, és forgolódni, és megmozdulni, és nagyon sokat kell rájuk figyelni, de ez senkinek a kedvét ne vegye el, és tényleg ez nem lehet egy kérdés, hogy ez most jó vagy nem jó. Nyilván, hogyha valakinek nincs gyermeke, vagy már annyira felnőtt, hogy nem kell rá figyelni, és nem is tud rá figyelni, mert ugye a gyermek a saját életét éli, akkor is valamilyen formában érdemes egy picit a gyermekekre jobban fókuszálni, és jobban odafigyelni, illetve minden olyan transformációjára a gyermeknek, hogy egy új vállalkozás alapítása, egy új munkahely, vagy valamilyen új dolgot csinálnék, belevágnék valami merőben, eddig eltérő folyamatba, ha valaki éppen tanulni akar, akkor ugye az is lehet egy új újjászületés tulajdonképpen folyamatát tekintve, vagy ha valaki azt mondja, hogy jó, akkor most véget vet a házasságának, és egy merőben új életet kezd el élni, ugye a gyermekkel ez is megtörténhet, tehát minden olyanban gondolkodjatok, ami tulajdonképpen a váltásnak és a változtatásnak a lehetőségét kínálja, és használjátok ki is azt, ami érkezik hozzátok. No, ugye jön a negyedik évvel kezdődő hét, ez pedig a hűség lapja. A hűség lapja. Ugye mindig ugyanaz az ábrázolás van egyébként, az összes cigánykártya lapon, legalábbis amivel én eddig találkoztam, megjelenik a hűség, ugye, mint a kutya a leghűségesebb állatfajta, és hát kihez a leghűségesebb az emberhez, és ugye azért tudjuk, hogy az ember ezt nem mindig hálálja meg, de a hűség lapja az nem feltétlenül egy másik emberhez, egy ideológiához, egy valláshoz való hűségünket mutatja, hanem hűség önmagunkhoz. Hűség az elveinkhez, hűség a kimondott véleményünkhöz. Természetesen van ennek az a fajta aspektus, amikor a főnökhöz vagyok hűséges, a céghez vagyok lojális, nem akarok elköltözni, mert tök jó szomszédaim vannak, ugye ez is egyfajta hűség állapot, vagy nem akarom eladni a régi autómat, mert hűséges vagyok hozzá, mert jól szolgált, és inkább megjavítatom. Úgyhogy mindenképpen ez a hűség valamilyen formában meg fog jelenni. Nagyon fontos egyébként, itt ugye eszembe is jut az a gondolatmenet, hogy a hűség ugye mint időjelölő lapként is felbukkan, hogy elindul az iskolának az igazán aktív, tanulós része és időszaka, és amikor azt mondom, hogy jön a hűség, akkor tulajdonképpen az a fajta életélmény érkezik meg, hogy ami mellett most lerakjátok a voksotokat, az tartósan benne marad az életetekbe. Tehát érdemes nagyon jól dönteni, és nagyon jól választani, mert tényleg amire most megnyomjátok az X-et, az egyszerűen működőképes, és nagyon jó folyamatábrát hoz. Nyilván a hűséglappal még esetleg azt a gondolatot mindenképpen szabadon szeretném engedni, hogy amit most elérünk valamiféle eredményt, az ugye tartósan hozza nekünk a profitot, tehát ezért is érdemes az esetlegesen függőben lévő ügyeket mi hamarabb rendezni. No, aztán látogatás. A látogatás lapja az mindenképpen ugye valamilyen olyan energetika, hogy én megyek valahova, valaki jön hozzám, találkozunk, ismerkedünk, jön egy hír, jön egy információ, valamit be kell fogadnom, érdemes is nyitottnak lennem az adott periódusban, ugye ez a 11. évvel kezdődő hétre érkezett ez a lap. Tehát bármilyen információt vártok, az meg fog érkezni, az más kérdés értelemszerűen, hogy ennek az információnak az értékét tudjátok-e megfelelő helyen kezelni, és jól a magatok javára fordítani. Valami ugye mindenképpen beérkezik az életünkbe, adott esetben akár az otthonunkba, vagy a munkánkba. A látogatás lappal ez nem biztos, hogy egy tárgy, vagy csak szimplán egy hír, ugye lehet ez egy valós személy is, aki egyszer csak bekopogtat, hogy hello, itt vagyok. Úgyhogy érdemes személyek terén, emberek terén, új ismerettségek terén is tágra nyitott szemekkel járkálni, mert hogy tulajdonképpen a látogatáslappal mindig megvan az az élmény, hogy épp ideje van annak, hogy megérkezzék végre valami új folyamat, új energia az életünkbe, mert ugye ez hozza az áramlást, az energiacserét, ez az, ami új ötletekre sarkal,
Tehát adott esetben ez lehet egy javaslat is, vagy egy ajánlat is, ami valakitől beérkezik, és hát nagy kérdés az, hogy tulajdonképpen ezt hajlandó vagy-e a magad javára fordítani. No, a negyedik lapunk, ami ugye a 18-ával kezdődő hétre érkezett, az pedig a váratlan öröm. Nyilván ez megint csak egy tök jó lap, egy olyan üzenet, aminek lehet örülni. Valami olyan folyamat, amire abszolút nem számoltunk, ami semmilyen formában nem volt benne a gondolatunkban, hogy ez megtörténhet. Tényleg a váratlanságra utal az üzenet, és fel fogja dobni ezt a 18-ai hetet. Nyilván itt is előjött az, hogy valaki hozza az üzenetet, valamilyen hír érkezik, vagy egyszerűen megtalálsz valamit, amit nagyon régóta keresel, és az Istennek sem találtad, pedig az életedre esküdtél volna, hogy melyik fiókba tetted el x évvel ezelőtt, és nem volt ott. Hát most egyébként akár elő is jöhet ez a történet. És nyilván ugye, amikor ránézünk erre a lapra, mit látunk, hogy ez a fickó, aki itt baromira örül annak, hogy ő talált egy dobozt, amiben ugye pénz, vagyon, javak vannak. Nyilván ebben benne van egyébként egy pénzügyi jellegű gyarapodás lehetősége is. Nyilván ezt mindig egy picit viccesebbre szoktam venni, hogy persze lehet venni egy lottószelvényt, vagy egy kaparós sorsjegyet, mert sosem lehet tudni, mert ha a sors egyébként úgy gondolja, akkor még az is lehet, hogy megajándékoz valami ilyen típusú könnyen jött pénzzel. De itt elsősorban arra gondolok, hogy lehet, hogy felajánlanak egy új lehetőséget, egy új pozíciót, vagy te kezdesz el keresgélni, és találsz valamit, ami nagyon-nagyon izgalmassá teszi az életedet, és anyagilag emeli a lehetőségeidet. De ha például vállalkozóként működsz, akkor biztos, hogy ez valamilyen nagyobb bevételi forrást biztosít számodra. Egy biztos, bármi történjék, az csak is jó lehet, és felemelő lehet, úgyhogy ez felesleges is tovább ragozni. No, és akkor nézzük, hogy milyen lap érkezik az utolsó hétre, ugye a szeptember 25-ével kezdődőre, ez pedig az üzenet lapja. Ugye egy kicsit azért van ebben némi irónia, hogy látogatás, ugye abban is van egy ilyen kis üzenet, valami újdonság beérkezése. Aztán ott van a váratlan öröm, ami ugye szintén hozhat valamilyen újdonságot, új folyamatot, akár ugye üzenet szintjén is bejöhet valami jó. És erre azért, hogy megérkezik sokadik lapként maga az üzenetlap, ami azt mondja, hogy mindenképpen fog valami olyan információ, olyan hír beérkezni, akár közvetlen, akár valamilyen közvetítő személy, vagy közvetítő csatorna által, amire azért mindenképpen oda kell figyelni, érdemes vele foglalkozni. Ha nem is azonnal használjuk föl, akkor majd felhasználjuk később, de magát a hírt, az üzenetet tegyük el, mondjuk úgy, hogy tartalékoljuk, és akkor ebből a későbbiekben majd, amit föl kell használni, azt majd felhasználjuk. Maga az üzenet mondani valója teljes bizonyossággal fontos és lényeges lesz, épp ezért is fontos az, hogy tényleg hegyezőt fülekkel és tágra nyitott szemekkel járkáljunk körbe-körbe, és figyeljük azt, hogy min vagy kin keresztül jöhet be valamilyen fontos hír, információ, ajánlat, kérdés, hiszen ugye lehet, hogy egy kérdésen keresztül jön be egy üzenet, mert fölteszik nekem, és azt mondom, hogy ho-ho-ho-ho, hát ezt nekem tették föl, én tudom a választ, tulajdonképpen az én válaszom az üzenet, de már azzal üzentek, hogy feltették a kérdést, és az nekem egy tök jó dolog, úgyhogy feltétlenül nézzük friss szemmel, objektíven a dolgokat, mert olyan formában is érkezhet üzenet, ami nem ez a nagyon direkt üzenet, hogy SMS, e-mail, levél, vagy postagalamb, hanem lehet, hogy tényleg ez a hallunk valahol valamit, és azon keresztül fogjuk azt, hogy ho-ho-ho, ez az a dolog, amire vágytam. Pontosan ezt az üzenetet szerettem volna az égiektől megkapni, hogy élhessek valamilyen lehetőséggel, vagy befejezhessek egy feladatot, vagy egy kihívásnak megfelelhessek. Úgyhogy ha egyébként így globálisan átnézzük ezt az egész szeptemberi folyamatot, akkor tulajdonképpen kaptunk ugye 1+5 tök jó lapot, éljük is meg ezt nagyon jól. Ne felejtsétek el, hogy önmagában ugye szeptember hava mindig általában egy mozgalmas történet,
Tanuljatok, ha van rá módotok, akár hozzám is jöhettek taru és cigánykártya tanfolyamra októberben, aki szeretne egy kicsit végre magától otthon is rálátni ezekre a folyamatokra, és láthatjátok, hogy milyen elképesztően sokféle üzenete van egy-egy lapnak, milyen sokféleképpen lehet értelmezni. Nyilván ehhez is idő kell, hogy az ember eljusson ahhoz, hogy ilyen nagyobb léptékű összeolvasásokat csináljon, de hát ezt is valahol el kell kezdeni. Szóval legyen tök jó szeptemberetek, legyen jó iskola kezdése annak, aki egyébként adott esetben pont iskolába fog menni, aki pedig nem tervezte, de azért ott nyüsszög a kis bogár a fogaskerekei között, és azt sikítozza, hogy menjél tanulni, és csinálj valami újat. Ebben a lapsorban nagyon tipikusan benne van az, hogy igen, csinálj valami újat, nyűgözd le saját magadat, nyűgözd le a környezetedet, és mutasd meg, hogy ki vagy te. Úgyhogy a legjobbakat kívánom, és éljetek meg szeptember havát, pontosan annak, amilyen lesz jónak.